Hol volt, hol nem volt, 7 országon túl, még az operenciás tengeren is túl, volt egyszer egy király és egy királyné. Azoknak volt egy törpe kicsi fiúk. Helyába vitték az orvoshoz, akárhova, nem nőtt meg. Törpe maradott, mint egy törpe. Búsult, és emiatt eléggé a király, de kiváltképpen a királyné. Addig búslakodott, hogy belé betegedett. Egyszer csak halálos ágyán lett. Oda hívatta az urát, s azt mondja neki: arra kérlek csak, hogyha eltemettetsz, ültessetek a síromra egy gyöngyvirágot, s azt őriztessétek éjjel-nappal, nehogy valaki ellopja. S avval a királyné meghólt. Hely, Istenem, szomorú volt a király. Csak ez a fiam lenne nagyobb, kire hagyjam az országot, ha én is meghalok. Eltemetette a királynét pompával, megsíratta, gyászolta, és kihirdette az országba, hogy akinek gyöngyvirága van, az válasszon belőle a királyné sírjára. Hozták, és a gyöngyvirágot szekér számra. Hallja a király ezt a nagy zajt, leményen az udvarra. Miféle veszekedés van itt? Azt mondja az egyik kertész: felséges királyom, itt annyi a gyöngyvirág, hogy már járni se lehet tőle. Nem tudunk választani, hogy melyik a legszebb. Hol vagy, Falkó fiam? Gyere ide! Legalább valami hasznodat vegyem, te tökmag. Hundd be a szemedet, s válasz egy gyöngyvirágot. Be és hunta a szemét, és csak úgy vaktából oda nyúlt. S hát, tudjátok-e, egy olyan szép gyöngyvirágot húzott ki, hogy annak minden szeme tiszta gyémánt volt. Ki hozta ezt a gyöngyvirágot? Jöjjön ide! Fölséges királyom, én hoztam a tündér Ilona kertjéből. Na, el is ülteded akkor te, s ott maradsz őrségbe, nehogy valaki ellopja. Felséges királyom, csak azt kérem, hogy Palkót adja ide melléjem. Bánja a fene, azt mondja a király. Az öreg asszony elültette a sírra a gyöngyvirágot, s őrizte, mint a szeme világát. Hát egyszer, hogy őrködnek, az öreg asszony azt mondja: Palkó, én egy kicsit elszenderedem, te addig őrizzél, nehogy elvigyék a gyöngyvirágot. De hogy viszik el? Aludja nyugodtan, öreg anyám. S hát, ahogy ott őröz Palkó, egyszer csak honnat nem, ott terem egy törpe emberke. Jó estét, Palkó! Tudod-e te, melyen virágot őrzöl itt? Hát tudom, egy gyöngyvirágot, a tündér Ilona kertéből valót. Ez törpe országnak a leánya, ez a gyöngyvirág. Úgy tudd meg, mert tündér Ilona egyszer ott járt a törpe ország királyánál, a leányát erőst megszerette. És addig könyörgött, hogy adja neki oda egy 7-re, 2-re, hogy az odaadta. Tündér Ilona irigykedett a szépségére, és addig bántalmazta a leányt, hogy az annyit sírt bánatába, hogy meghógt. Aztán eltemették, annak a sírjából nőtt ki ez a gyöngyvirág, és megszólalt: vigyetek engemet oda, arra a sírra, amelyik anya annyit sírt a törpe fia miatt, mint én. És ezt meghallotta az öreg dajka, kihúzta a gyöngyvirágot, és elhozta ide. De meghallotta ezt tündér Ilonának a dajkája, és elárult neki. Most tündér Ilona addig nem nyugszik, míg a virágot vissza nem lopja innet a sírról. No csak jöjjön, majd én elintézem. Avval a törpe emberke lába közé kapta a szakállát, úgy elburungozott, mint ha ott se lett volna. Hát, gondolkodik Palkó, virraszt. Egyszer csak surrogást-burrogást hall,
hát 12 tündér termett ott. Közrefogták Palkót, hívták táncolni. Gondolták, hogy elbolondítsák, s valamelyik a gyöngyvirágot a sírról ellopja. De Palkónak es volt ám esze. Ódalba lökte az öregasszony, s azt mondja, keljen föl, öreganyám, itt vannak a gyöngyvirágért. Felkült az öregasszony, sip-sop a tündéreknek. Pucoljátok el innen! Jól oldalba verte a tündéreket, s azok a gyöngyvirág nélkül vissza kellett repüljenek Tündérországba. Ott jelenti Tündér Ilonának, hogy nem hozták el a gyöngyvirágot. Volt neki egy 7 lábú lova, arra felül, elindult. Hát, ahogy Palkó őrködik, egyszer csak hall valami hangot. Palkó, úgy érzem, hogy nem sokára elvisznek. Jö, Tündér Ilona. Egyszer csak a gyöngyvirágból kipattan egy olyan szép, csodálatos törpe leáll, hogy a napra lehetett nézni, de reál nem. Hé, Palkó, Palkó, ha itt volna az én pillangós hintóm, hogy el tudnánk most repülni vele? Abba a szempillantásba csak oda repült 6 pillangó egy szép hintóval. Jössz vele, Palkó? Hogy ne mennék, el sem maradok tőled. Vágtattak felfelé, a magas ég felé, vágtattak. Egyszer azt mondja a király kisasszony, nézd vissza, Palkó, mit látsz? Jaj, az Tündér Ilona, csak utol ne érjen. Mennek, felfelé, rettenetesen repülnek, s hát ahogy repülnek, egyszer egy nagy láng csapta meg Palkóiknak a hátikot. Jaj, ér utol Tündér Ilona, a lova olyan tüzet fúj, hogy idáig ér a melege. Jaj, csak érjünk föl egészen a nap közé, a csillagok a hold közé, nem leiszott neki hatalma. Hát amikor felértek Törpeországba, akkor volt csak igazán öröm. Úgy örvendett a király, hogy meglátta rég elveszett leányát, hogy csak ölelte, csókolta. De még Palkót is. Egyből azt mondta, hogy feleségül adja hozzá a király kisasszony. Ráírassa az egész birodalmát, és megteszi királynak. Meg is tartották a lakodalma. Hú, de ott mennyi törpe volt! Hát egyik szebb volt, mint a másik. Így értek boldogan, és még most is élnek, ha meg nem hók.